Petőfi Sándor, a négy ökrös szekér. Nem Pesten történt, amit hallotok, ott így regényes dolgok nem történnek. A társaságnak úri tagjai szekérre ültek, s azon menének. Szekéren mentek, de ökrös szekéren. Két pár ökör tevé a fogatot. Az országúton végig a szekérrel a négy ökör lassacskán ballagott. Világos éj volt, a hold fennvala. Halványan járt a megszakadt felhőkben, miként a bús hölgy, aki férjének sírhalmát keresi a temetőben. Kalmár szellő járt a szomszéd mezőkön, s vett a füvektől édes illatot. Az országúton végig a szekérrel a négy ökör lassacskán ballagott. A társaságban én is ott valék, s valék szomszédja éppen Erzsikének. A társaságnak többi tagjai beszélgetének, s énekelgetének. Én ábrándoztam, s szóltam Erzsikéhez, ne válasszunk magunknak csillagot. Az országúton végig a szekérrel a négy ökör lassacskán ballagott. Ne válasszunk magunknak csillagot, szólékén ábrándozva Erzsikéhez, a csillag vissza fog vezetni majd a múlt időknek boldog emlékéhez, ha elszakaszt a sors egymástól minket. S választottunk magunknak csillagot. Az országúton végig a szekérrel a négy ökör lassacskán ballagott.